Sziasztok kis minyonok! Ma is hoztam nektek egy kis story time-ot. Tavaly voltam egy esküvőn, és kiszúrt magának egy srác, aki mellett egész este üres volt az egyik szék. Először az öccse jött oda megtáncoltatni engem, mert ő akkor még úgy nem nagyon mert, és aztán utána ő is odajött és felkért. Roptuk, meg egész sokat beszélgettünk így az este folyamán, és mondta, hogy mennyire megfogtam már az első pillanattól kezdve, ahogy meglátott, stb. Aztán utána vége is lett a lagzinak, mert az egyik barátunkat egy órakeresés után megtaláltuk kinn az árokba, úgyhogy utána már ment mindenki haza. Aztán bekövettük egymást Instagramon, tök sokat írt, majd észrevettem, hogy amúgy az instája tele van a barátnőjével. Mondom, mi? Azt mondja, ha tudnám, hogy milyen rossz a kapcsolatuk már nagyon régóta, és ő most már szakít vele. Mondom, jaj, csak azt nem, mondom, inkább hagyjuk ezt az egészet. Amúgy így jókat beszélgettünk tényleg, meg küldött nekem egy hatalmas rózsacsokrot a munkahelyemre, de azt éreztem, hogy ennél azért így szerintem többet érdemlek, hogy valaki csak így olyannal beszélgessek, aki állandóan ígérgeti, hogy majd szakít a barátnőjével. Alapból miattam nem is kell szakítani, tehát senki nem kérte erre, inkább javítsák ki a saját kapcsolatukat. Én kívánom nekik, hogy fasza legyen, értitek? Szegény Csajszival egyébként azóta együtt vannak, ő is kapja a hatalmas rózsacsokrokat, és a csávó miután megmondtam neki, hogy felőlem ez így off, akkor utána még rengeteget írogatott, meg hívogatott, amikor csak tudott, és most már így visszavett egyébként a csávó azóta, de amikor csak van ilyen ünnep, vagy bármi kapható lehetőség, akkor ír, meg keres, és így meg hogy sajnálja, hogy kiléptem ilyen hirtelen az életéből. Benne se voltam az életében. Szóval így. Mi? Na jól van, köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót is, és sziasztok!